Óriási szeretettel köszöntök mindenkit, roller tesztünk lesz méghozzá az előttem elhelyezkedő Angvat F1 New nevű roller. Az Angvat ugye a Banggoodnak kvázi a roller márkája. Épp ezért hát ugye ők is azt csinálják, mint egy csomó másik kínai brand, hogy megvásárolgatnak alkatrészeket, azokat összeépítik, aztán abba bíznak, hogy az jó lesz. Na most az Angvatnál eddig ez relatív jól sikerült, tehát relatív jól voltak balanszolva ezek a dolgok, úgyhogy nagyon kíváncsi voltam, hogy az F1 New az mit tud. Hát attól New, hogy ugye NFC-s már az indítás, kicserélték benne a vezérlőt, meg itt-ott voltak benne apró módosítások, de alapvetően ez az Angvat F1-nek egy ilyen felújított, felupgrade-elt változata, és mint ilyen, hát abból a szempontból érdekes, hogy elég olcsó. Nem tudom pontosan megmondani az árát, mert nagyon változik, hogy Banggood éppen milyen akciókat csinál. 170-180 ezer forint körül van, szóval ez az 500 eurós kategória, az egy nagyon korrekt ár, és hát ugye mint rendesen most is van kuponkód a leírásba, meg ott van a link is, hogyha meg akarnád vásárolni, szóval hogyha kedvet kaptál hozzá, akkor hajrá! De miatt megtennéd ezt, azért hadd mondjam el, hogy mik a tapasztalataim. Na most, először is, ha megnézzük a puszta technikai specifikációkat, akkor is azt mondjuk, hogy ez egy jól árazott roller, van benne egy 1000 wattos agymotor a hátsó kerékbe, ugye a hátsó hajtásos, és egyébként pedig van egy tök jó felfüggesztése, elől ugye hidraulikus teleszkópos jellegű felfüggesztés van, hátul szintén hidraulikus, ami miatt az útfekvése, meg a rugózása, hát jóval kellemesebb annál, mint amit az ilyen sima C-futóműves rugós gépek tudnak, szóval ilyen szempontból már is jobbak vagyunk. A másik, amit kedveltem benne, hogy kifejezetten széles a kormány, vagyis nagyon stabilan lehet fogni, és emiatt aztán ugye az egész rollernek így az útfekvés és stabilitása teljesen oké, és az összeszerelés minőségével sincsen problémám. Hát nyilván azon, hogy amikor megkapod a gépet, akkor itt is érdemes kiszedni a csavarokat, menetrögzítőzni, visszatenni a csavarokat, megnézni a gumikat, stb. Ezek ugye 10 hüvelykes gumik, és kifejezetten jók. Vagyis egyrészt ugye relatív terepes, de nem ilyen szöges rücskös, ugyanakkor viszont nem annyira hangos, mint egy csomó másik ilyen tereproller a városba, hanem relatív halkan lehet használni, szóval ilyen szempontból is jó, és elég magas az egész gép, 20 centis a hasmagasság, 28 centi magasan vagy a trepnin, hogy ráállsz, és ez a trepnin is egy jó széles nagy trepni, szóval ilyen szempontból okék vagyunk. Amivel nem vagyunk okék, az a bovdenes fék, hát ezzel a teljesítménnyel, meg ezzel a tömeggel, ez egy 27 kg-os roller, érdemes lenne hidraulikus féket használni, a 120 kg-os terhelhetőséggel viszont nincsen probléma. Na és minden további mást viszont idehozom a kamerát, és megmutatom nektek közelről. Na, kezdjük az ismerkedést a baloldali markolatnál, hát ezt így lehet csavargatni, ami kicsit fura, és itt van egy ilyen kezelőszerv, az első, csak napot is rá, az első olyan kezelőszerv, vagy első olyan tartozik ezen a rolleren, amire azt mondom, hogy hát látszik, hogy összelegózott roller. Ugye lámpa, duda, tiszta sor, kibekapcsolom tiszta sor, plusz-minusz állítod a fokozatot, oké, ha kétszer megnyomod, akkor bemész a P-menübe, rendben van, ez teljesen a stock, de van itt egy D/S gomb is, ez pedig ugye a dual mode, single módnak a váltása, de hát ez egy egymotoros gép, vagyis egy teljesen értelmetlen gomb, de olyannyira értelmetlen, hogyha megnyomod és átváltasz a dual módba, akkor meg se nyikkan a roller, el se indul, mindenképpen single módban kell használnod, akkor meg minek van rá a gomb, hát nyilván az a válasz, hogy az Angvat minden rollerén, azt is, ami kétmotoros, ezt a gombot használja. Na most bekapcsolom, amit itt tudok, és ahhoz, hogy bekapcsoljam, ugye ezt hosszan meg kell nyomnom, csippan egyet a kijelző, és itt van egy NFC-s cucc, ami miatt hát feltámad a kijelző, láthatósága relatív korlátozott, de ugye azért kapcsoltam be, hogy mutassak nektek indexet. Most indexelünk, ez csipogással jár, és az indexelés hátul ottan van, elől pedig ottan van, szóval, hogy megint egy olyan megoldás, ahol nem sikerült az index helyét rendesen elintézni. Ez gyakorlatilag értelmezhetetlen és értékelhetetlen. Senki nem fogja látni rajtad kívül, hogy merre indexelsz. Este egy kicsit jobb, mert akkor ugye van egy fénye, és akkor az talán jobban látszik, de alapvetően ez béna helyen van. Normális gyártók ide rakják a kormány végére, hogy lássál is valamit belőle. A kijelzőnk az a szokásos, tehát ugyanezt a kijelzőt használja a többi Angvat cucc is, meg egy csomó másik roller is egyébként, tehát ez is egy ilyen megvásárolt kijelző. Nem nagyon tud sok mindent, lehet, hogy állítani a fokozatot 5 fokozatban, 10-20-30-40-50 km/h van a végsebesség limitálva, hogyha állítod a kijelzőn ezt a dolgot, hát napfényben tényleg alig látszik belőle valami.
Másik oldalon van a másik fékkarunk, és ez pedig ugye a gázkar, ami egy hüvelykújas gázkar, relatív jól adagolható, nyilván minél alacsonyabbra veszed a fokozatot, annál jobban adagolható, de még hogyha a maxra teszed, akkor sem nagyon rángat a gép, aminek az az oka, hogy kapott egy új vezérlést, ami egy ilyen 29 amperes színuszos vezérlés, és kifejezetten kulturáltan adja le a dolgokat. Na, aminek lehet szintén örülni, a kormányrúd, 3 fokozatban állítható. Ja, itt vannak a kis bemélyedések, ahova be lehet rakni a kormányrudat. Ez korrekt, tehát a kormányoszlop állíthatósága az egy korrekt dolog. 3 fokozat az igazából bőven elég mindenkinek, és most már van egy ilyen belső betét is itt benne, hogy ne nagyon karistolja szét ezt a belső rudat a külső rúd, úgyhogy ezzel rendben vagyunk, és nem is lötyög, tehát hogy is stabil az egész cucc. Ami még fontos, hogy ugye ez egy olyan összecsukó mechanika, aminek az a lényege, hogy ugye felhajlik az egész első kerék, és akkor úgy tudod összecsukni. Kicsit nehéz elsőre, de aztán bejáratódik, és jó lesz. Hátul nincs kifejezetten egy ilyen lábtámasz, hanem erre az elemre tudod föltenni a hátsó lábad, ami fura, de igazából működik, és nem kényelmetlen, szóval ezzel sincsen problémám. A kitámasztó nagy és vaskos, ez is tök jó. És itt látjátok, hogy van oldalt itt alul valamennyi LED világítás, ami hát ugye az éjszakai láthatóságot segíti egy kicsit. Na, viszont hát mint rendesen, most is alánéztem, 8 csavarral van rögzítve ez az Angva, 10 csavarral van rögzítve, bocsánat, ez az Angva trepni, föl lehet szedni. Ugye úgy kell fölszedni, hogy itt fel kell kicsit hajtogatnod látod itt a ragasztás, és akkor hozzáférsz az imbuszos csavarokhoz. Ebből van 10 darab, azt leszeded, és akkor alá lehet nézni. Na, kinyitottam a rollert, 10 csavar tartja, leszedtem ugye a fellépőt, és amit láttok rajta, vagy benne, hát az szintén elég trehány munka. Egyrészt vannak itt ezek a szivacsok, ezeknek azon a feladatuk, hogy az akkumulátort kiékeljék, ehhez képest itt henteregnek így a kábelek között, szóval ezeket érdemes lenne mondjuk ide visszarakni, és akkor valamit talán mégis csinálnak. Ez a vezérlő, ez már ferde, ezt ugye így tudom mozgatni, vagyis nincsen, abszolút nincsen lefogatva a trepni aljához, ez úgy mozog, ahogy akar, szintén nem jó, és kicsit közelebb viszem a kamerát. Itt ezek az ilyen szaniter szilikonokkal van így megpöttyintve az összes csatlakozó, ott látjátok. Az ugye a vízszigetelésre van, de hát ez ilyen, mint hogyha bele nyomtak volna egy tubus majonéz, szóval azon a szinten van. Szóval, hogy ez biztos, hogy nem oldja meg azt a dolgot, amire szánták. Látjátok milyen. És az egész kábel doboz az olyan, hogy ilyen, hát gyűrűk be, ahogy befér, reméljük nem szakad el. Ebben az esetben egyébként tényleg nem szakadt el. Itt alapvetően több hely van ezen a részen, mint a Kuckring G2 Ultra sokkal kisebb helyén, meg a vezérlőnek is van egy nagyobb hűtése, ami talán praktikusan szempontból nem forrósodik fel, de ugye ez egy stock vezérlő, tehát ez egy nagyon basic modell, ráadásul jó régi, rajta van a gyártási dátum, hogy 2025. január 9, úgyhogy azért ez messze van attól, amit így profinak mondanánk. Hát igen, ez egy tipikus kínai OEM roller, mindenféle nyersanyagokból vagy alkatrészből összetákolva. Itt van még rajta egy vízérzékelő, hogyha ez piros, akkor ugye vizet kapott az akkumulátor, akkor a garit elvesztette, de hát ugye jelenleg szeressenek fehér. Az adatok stimmelnek ezen a papíron, tehát hogy ez pont ugyanaz, mint amit a specifikáció is meghatároz, úgyhogy így néz ki az Angvat New F1 belső része. Na de milyen vele menni? És azon, hogy ez komfortos. Szóval egyrészt tök jól adagolható ez a gázkar, nem rángat, nem akar megölni, nem hirtelenkedik, teljesen jó. Másrészt pedig hát az van, hogy bár csak 1000 wattos a motor, tehát nem egy ilyen csúcs, hú de erős roller, relatív korrekt a vezérlő, aminek az az eredménye, hogy ezt az 1000 wattot ezt elég sokáig fent tudja tartani, és ez azzal jár, hogy az ilyen közepes meredekségű emelkedőkön én azt mondom, hogy egy ilyen 30-al föl lehet menni, nekem ez a tapasztalatom, szóval, hogy sokkal jobb, mint amire számítottam, ahhoz képest, hogy mekkora ugyan névleges teljesítménye. A másik oka a komfortos menetnek az a rugózás. Ez a két hidraulikus felfüggesztés, ez relatív jól kiszedi az úthibákat,
Nyilván az ilyen köves, meg törezett szélű aszfalton azért ez is ráz, mint az állat, de ahhoz képest, hogy ez egy 10 üvegen gumikon guruló jószág, ahhoz képest egy komfortos rugózása van, nem ráz így a kormány ilyen masszívan, mint egy csomó másik gépnél, szóval kifejezetten kellemes vele közlekedni. Hatótár szempontjából ugye hát ígér valamit a gyártó, ami szokás szerint jóval több, mint amennyi benne van, de azt mondom nektek, hogy egy olyan 35 km átlagos használattal egy velem egy magasságú és tömegű emberrel könnyedén megvan belőle, és ez szerintem egy oké érték. 10 órán keresztül kell tölteni, hogy adnak hozzá egy olyan töltőt, aminek aktív hűtése van, hát csapágyas volt a ventilátor benne, ezt most mutatom. Szóval, hogy vannak ilyen kicsit ilyen fura részeinek a dolognak, ugye ez a dual módos gomb, meg a furán vinnyogó töltőventilátor, de egyébként, hogyha más szempontból nézem, akkor ez az árához képest ez egy rendben levő gép. Én azt mondom, hogy ilyen hétköznapi ingázáshoz városi környezetben vagy elővárosi környezetben alapvetően megfelelő. Jó a világítás rajta, az Index az nyilván teljesen esetleges, kényelmes rajta állni, magas a hasmagassága, tehát ilyen járdaszigetekről is le tudsz vele ugratni, és nem lesz vele gond. De a kijelző, ha nincs teljes totál napfény, akkor relatív jól olvasható, ez az NFC-s indítás és leállítás, ez egy kellemes megoldás. Alapvetően azt gondolom, hogy ez egy korrekt jószág, amennyi pénzt kérnek érte, annyit ér, de mindenképpen az van, hogyha ugye ezt választod, és hosszú távra tervezel, akkor egyrészt minden csavart szedjél ki, menetrögzítőzd be és tedd vissza. Másrészt érdemes lenne a fékeket esetleg lecserélni hidraulikusra, vagy ugye állandóan utána kell állítgatnod, bár gyárilag ennek a beállítása alapvetően jó. A széles kormány miatt biztonságos vele a manőverezés, kellemes a felfüggesztése, mindenféle útviszonyok között oké. Én itt ugye most erdélyi környezetben használtam, és itt sem volt vele gondom, de sima aszfaltos úton is teljesen helytáll. Szóval, hogy összességében azt mondom, ez egy oké cucc. Most értem, hogy bele lehet kötni itt-ott bizonyos dolgokba, de azért összességében ez egy magasabb összeszerelési nívót képvisel, mint a ennél drágább, legutóbb megnézett Kukirin G2 Ultra. Persze gyengébb is nála egy picivel, meg ez csak egy motoros, de ilyen hétköznapi használat szempontjából én azt hiszem, hogy ez bizony egy jobb gép, és szívesebben használnám így a mindennapokban, mint mondjuk a Kukirint. Egyrészt stabilabbnak érzem a vezethetőségét, másrészt megbízhatóbbnak érzem a hajtását, harmadrészt pedig hát ugye olcsóbb is, ami szintén nem egy rossz dolog, plusz ugye tök jó, hogy állítható a kormánymagassága, szóval, hogy igazából bele tudok kötni ugye pár apróságba, de ha azt nézem, hogy milyen a használati érték ennek a gépnek, annyi pénzre, amennyit kérnek érte, akkor azt mondom, hogy ez így korrektül el van találva. Úgyhogy ezt tudja az Angvat F1 New. Nem ez a legcsúcsabb roller a piacon, nem ez a legerősebb roller a piacon, nem ez a leggyorsabb roller a piacon. Ugye azt mondja a fedélzeti kijelző, hogy vehetsz vele 55-56-tal, nekem ezt mutatta, de ha összehasonlítod egy GPS-es sebességmérővel, akkor az inkább 47-48 km/h, szóval ez szépen csal fölfelé, de ezzel a maximális sebességgel még abszolút bőven elég az mindenféle városi környezetbe, meg szerintem ilyen erdély környezetben is úgyse akarsz 50-nel csapatni ilyen nem jó minőségű utakon. Szóval, hogy ez szerintem egy korrekt gép. Hát ugye nagy kérdés lesz, hogy ez meddig bírja, de ez most egy jóval stabilabbnak és jóval masszívabbnak tűnő mechanika itt az első futómű mögött az összecsukhatóság kapcsán, mint amit sok másik gépen láttunk, szóval én egy kicsit jobb a bizodalmam, de azt gondolom, hogy ez így árához képest így el van találva. Úgyhogy ezt kell tudni az Angvat F1 New-ról, ami a Banggoodnak az almárkája, vagy a Banggood által létrehozott rollermárka. Nyilván pont ezért főleg a Banggoodon tudod megvásárolni, és pont ezért oda akciózzák, ahol akarják. Szóval, hogy érdemes figyelni az árakat, hogyha esetleg egy ilyen gépre vágysz, mert tényleg le lehet verni 170 000 forint alá is az árát bizonyos időpillanatokban, de hogyha elkérnek érte 180-190 000 forintot, még akkor is azt gondolom, hogy ez egy korrekt vétel ebben a kategóriában, és igazából a mindennapi közlekedési igényeidet abszolút mértékben le tudja fedni, van benne egy-két extra, relatív jól néz ki, és nagyon kellemes a rugózása. Úgyhogy ez a verdiktem az Angvat F1 New-ról. Szerintem ez nem egy rosszul sikerült roller, mindenképpen nagyobb benne a bizodalmam, mint egy csomó másik márkában. Annak ellenére mondom ezt, hogy hát nyilván ez is egy ilyen összevásárolt dolog, de jól vannak balanszolva benne a dolgok, tehát hogy nem érzed azt, hogy túlzó erő van egy gyenge fékhez, vagy túlzó tömeg van egy gyenge nyakhoz, tehát hogy ilyen dolgok nincsenek. Én a kijelzőből elviselnék egy jobbat, de egyébként, hogyha összességében nézem, akkor azt mondom, hogy ez egy normális roller.
Úgyhogy ennyit szerettem volna erről a masináról mondani. Jönnek még ide rollerek a közeljövőben természetesen, szóval, hogyha szeretnél látni még hasonló rolleres videókat ezen a csatornán, és még nem vagy feliratkozva, ez óriási lehetőség, hogy ezt megted. Ha meg már feliratkozott állapotban nézted ezt a videót is, akkor nagyon szépen köszönöm a kitüntető figyelmedet, tartsd meg jó szokásodat, és találkozunk nagyon hamarosan egy következő videóban. Addig is minden jót kívánok, sziasztok!